nem tűz. Szaladj oda, hol vagy Attila? Szaladjatok oda mögé, és nézzétek meg, hogy fújja bele a futást oda. Meglátod, hogy milyen hatalmas föl a lukon. Most még tudod, meg tudod nézni. Nézzetek be oda a lukon! Nézd meg, hogy innen lépnek milyen nagyok a lukon, jön ki a levegő. Ezen az oda, jött meg megy a levegő. Tudod, hol lesz lekötve a balon? Hol az a kocsi? Gyere közelebb. Engem. Barátommal fogadtam ebbe a gyönyörű oldtimer kocsiba. Én adom a festményt, ő adja a kocsit. Fogadás tárgya az, hogyha a léghajóból, amikor kidobom a madarakat, ha mindegyik szépen leszáll, egy se esik le, akkor enyém a kocsi is, meg a festmény is. Ha egy madár leesik, akkor sajnos övé lesz a festményem, a legkedvencebb festményem. Ennyi. Hogy jött az ötlet? Nem mondtam. Hogy tetszik nagyon a kocsi. Úgy jött az ötlet. Az egész madárreptetésre meg úgy jött az ötlet, hogy van egy barátom, aki egy motorbalesetet szenvedett, és mind a két lábát tőbe leamputálták, és beszélgettem vele, és azt mondta, hogy az volna a legnagyobb vágya, hogy tudjon még egyszer menni. Ebből jutott eszembe, hogy vannak ezek a háziasított madarak, ezeknek is a legnagyobb vágyuk biztos az lehet, hogy repülhessenek, amit már sajnos nem tudnak. És ezért ezt a performance-t gondoltam, hogy boldogságot szerezni pár madárnak, úgy, mint az amerikai elnök a pulykának, egy évben egyszer háladáskor. Itt most egy 15 madár fog boldogságban lenni. Fejünket. Tehát akkor veszik a kocsit? Így van. Festmény. Festmény. Ez a fogadás tárgya. Nagyon jó. Attila! Mi lett a fogadásnak az eredménye? Fogadásnak az eredménye, hát egyértelműen nyertem. De már az Attila barátom már hívott tacit is, tehát még ő egy kicsit óckodik, de ő is azért hívott tacit, mert tudja, hogy a kocsi marad. És technikailag pontosan ez a győzelem mit ér? Tehát, hogy minden madár repül? Tehát akkor Hát házi állatokkal úgy látszik, mindegyik repül. Most ezzel bizonyságot láttunk, hogy mindegyik repül. De örömettel meg kell nézni a kakast is, meg a nőtyúkot, amik itt vannak. Mind boldogságban kijut az arcukra. Szemükön lehet látni, egész másképp csillog a szemük. És nézzünk meg egy házi állatot, mind mat szeme van. Most meg csillogunk. kakasnak is? Kakas, hát az a legboldogabb. Az a legboldogabb a kakas. A legszebb is, meg a legboldogabb. 804. Lebó, gyere ide! Itt vagyok. Maradjál itt meg. Péter! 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 Igen, tartálak az életségét a madárban. Zsahar, ez lehet, hogy nem fog repülni. Zsahar, ez lehet, hogy nem fog repülni.
Meg kell kérdezni majd. Pont nem vettem le. Megvan? Kaptál, kaptál! Kész vagyunk? Hú, de szépen repül! És az milyen szépen leszállt! Igen. Erre dobjad, erre! Én akkor járt le 25 másodpercet, amit a fény. Nagyon jó, jó van te is. Olyan repült az oda! Gyönyörűen, még a kakas is már attól féltünk. Nagyon szépen repültek, ott fogja! Jó van, maximális segítségre. Köszönöm. És most már vagyunk, még a tehenet berakjuk itt a srácokat, aztán mi is megyünk. Lepakolunk. Na, sikerült a terv? Sikerült a terv? Sikerült a terv, megnyertem a kocsit. Mindegyik gyönyörűen szépen lerepült. Nagyon szépen. Itt a vesztes, mutasd a vesztes. Vesztes. Most hív taxit. Mutasd már. Mutasd már. Mutasd. Most hív taxit. Most hív. Attila most hív taxit. Vesztes. Hogy valahogy hazajusson.